Tényleg, próbáld ki az életedet úgy naturba, amikor nincs anyu meg apu, nincsen egy biztonságod, egy alapvető biztonságod, és tudod azt, hogy nem számíthatsz senkire a ég egyet a világon. Nekem tényleg ne olyan emberek szövegeljenek, meg mondják el, hogy miben rejlik a cserebogár, aki életében önállóan egy lépést nem tett meg. Nekem az az ember mondjon bármit is, aki önállóan egyedül van a világban, aki nem tud kire számítani, amikor tényleg csak magadra tudsz számítani, amikor saját magadat meg kell aláznod, megalázkodsz mások előtt, meg kell hajoljál azért, hogy neked legyen bármid. És aki a saját erejéből érte el azt, hogy ő nulláról eljutott folyton valahova, és aki legalább már 3-szor fölállt a padlóról. Nekem az magyarázzon, ne egy 10 éves kis taknyos, aki önállóan soha semmit nem ért el, önállóan egy lépést nem tett meg, nekem azt ne derogáljon semmit. Ez a véleményem.